emlékszem, itt álltunk az ajtóba, és kopogtunk, hogy itthon vagy, de nem voltál, úgyhogy elmentünk. 6-as villamosra felszálltok, vagy 4-esre, ami Buda felé jön. Aha. Az honnan megy? Blaháról? Még egyszer? A Blaháról megyek? Igen, Blaháról. 4-es 6-osról Buda felé. Igen? Feljött Gergő Pestre, feljött Gergő Pestre, azért, hogy majd este Csináljunk egy számot, egy új rédebánszot. Itt az idő, hány óra? áthúzom ezt trióra. Nem hallgatunk Eminem, mert ő buzi, de mi nem. Meghoztam a pizzát. Nagyon helyes. Milyen ízű pizzát? Aha. A Tini Ninja tennőcök a csatornában laktak, és már ők is akkor kerek pizzát faltak. Lemegyek, veszek kólát is hozzá. Figyelj, én már azt, hogy elfelejtettem, hogy hova kell menni, mert egy pizzát teszünk, azt csak... Még egyszer mondjad el? Aha, mondd már, mert egy pizzáztunk meg. Na, igen, mondjad? Tehát mi? A kérdés. Hogy hova, merre megyek? Kedves a pizza, csak egy cseppet kevés. Az egyik legjobb dolog a világon az evés. Kedves a pizza, csak egy cseppet kevés. Az egyik legjobb dolog a világon az evés. Tehát a Rosszman mellett menjek végig. Rosszman mellett, de megint bekanyarodsz a Rosszman mellett. Ott van egy kis utca, oda bekanyarodsz, és ott meg a jobb oldalon. Király. Jó van. Na, majd akkor egy ilyen fél óra múlva ott vagyunk. De haladjál, Futni fogok. futni fogsz, rohanni. Biztos is. Ciao.